Mécs László, a királyfi három bánata Amikor születtem, nem jeleztek nagyot messiás mutató különös csillagok. Csak az anyám tudta, hogy királyfi vagyok. A többiek láttak egy síró porontyot, de anyám úgy rakta rám a pólyarongyot, mintha babusgatná a szép napkorongot. Maga adta nékem édességet eljét. Úgy ajándékozta anyasága tejét, hogy egyszer a földnek bennem kedveteljék. Isten tudja, honnan palástot kerített. Aranyos palástot vállamra terített. Fejem fölé égszín derített. Ma is úgy foltozza ingemet, ruhámat. Ma is úgy szolgál ki, főzi vacsorámat, mint királyi ember királyúrának. Amerre éjártam, én kövek énekeltek mert az édesanyám izent a köveknek, szíve ment előttem, előre, követnek. Amíg ő van, vígan élném a világom. Nem számít nékem semmi a világon. Három bánat teszi boldogtalanságom. Az egyik bánatom, hogy miért nem tudja látni egymást a sok-sok ember, a sok-sok királyfi úgy, ahogy az anyjuk tudja őket látni. A másik bánatom, hogyha ő majd holtan fekszik a föld alatt, virággá foszlottan. Senki sem tudja majd, hogy királyfi voltam. Ha minden csillag csupa gyémánt volna, ha minden tavaszi ügy legtisztább gyöngy volna, kamatnak is kevés, nagyon kevés volna. Ha minden folyó lelkemen átfolyna, s ezer hálamalom csak Zsoltárt mormolna, az én köszönetem, így is kevés volna. Ha a föld minden színmézét átadom, az ő édességét meg nem hálálhatom. Ez az én bánatom. Harmadik bánatom.